Majd békekötés után 1115-ben Kálmán király végül katonáival elfogadta Álmos herceget és annak kicsiny fiát, Bélát, és megvakíttatta őket. Sőt, parancsba adta, hogy a kis Bélát kasztrálják is. De Tóróczy János szerint az, aki megvakította őket, félt Istentől, és attól, hogy magba szakad a királyi családnak, ezért egy kutyakölyköt herélt ki, és annak a heréit vitte a királyhoz. Béla herceg ezután apjával együtt a dömösi kolostorba került, ám ő azután is ott maradt, hogy apja Kálmán utódja II. István uralkodása alatt Bizáncba szökött. A későbbi uralkodó gyermekkoráról kevés információnk van. Azt pontosan nem tudjuk, hogy Béla herceg mikor és milyen körülmények között költözhetett át Pécsváradra, és főként hogyan, de mint láthatják, nekünk erről van egy variációnk. Szerintünk fölé hozták a Kolostort. Nos hát, annyi bizonyos, hogy II. István király csak 1128 körül talált rá a fényt örökre elveszített unokatestvérére. A király emlékezve apja Könyves Kálmán kegyetlen tettére, saját életére, ezt követően megbánva a családi bűnöket, mint láthatják, csuhába öltözött, és betegen vezekelt. Később Béla szörnyű emlékei és fogyatéka ellenére a szerzetesek között nyugalomra és békére lelt. A barátok nagy gonddal okították és tanították. Az irgalom, a megbocsájtás, a türelem, az elmélkedések a kolostor falainak mindennapi témáivá váltak. Azt nem is gondolnánk, hogy a hosszú évek alatt lélekben Béla milyen óriásira emelkedett. A kolostorban fiatal és jókedélyű frátereket hozattak mellé, akik naponta felolvastak a hercegnek, és színes történetekkel szórakoztatták séta közben, hogy fenntartsák Béla érdeklődését és életkedvét. Így hát a herceg a maga módján boldog volt a szerzetesek között, már csak azért is, mert így távol került a gonoszok tanácsától. Vagyok, mint minden ember, renség, éjszakfog, titok, idegenség, lidérces messze fény, lidérces messze fény. De jaj, nem tudok itt maradni. Szeretném magam megmutatni, hogy látva lássanak.
hogy látva lássanak. Ezért minden önkínzás, ének. Szeretném, hogyha szeretnének, s lennék valakié. Lennék valakié. A herceg a kolostorban várta lidérces árvainak végét, és a megbántott igazságának eljöttét remélte. A herceg távoli követőinek imái pedig, mint látják, meghallgatásra leltek, mert egy szép napon követek érkeztek második István udvarából Árpád egyetlen sarjához, hogy elmondják, eljött az idő. A király, hallgatik, uram! Boris, Kálmán törvénytelen fia, seregeivel felét halad. Te vagy az Árpád utolsó ága. Így vagy úgy, velünk kell jönnöd. Az ország érdeke ezt kívánja. A király te leszel! Béla meglepetésében és félelmében magába roskap, és ekképp forgatná a szavakat fejében. Egy vak király, ki a fal mellett közlekedik, ki hisz majd neki? Hogyan válhatna egy másoknak kiszolgáltatott vak emberből tisztelt uralkodó? Nem. A követek azonban nem tágítottak, és közölték, hogy a király haláláig tartó sürgető időre tekintettel már feleséget is szereztek Béla hercegnek, így hát kisvártatva leendő felesége, Ilona szerb hercegnő, és annak bátyja, Belos is megérkeztek. Hogy arcának a fénye, melege a megközelíthetetlen magasságú Béla szívéig is elért. Belos, őt itt láthatják, Ilona nagyátja pedig akkora vitéz volt, hogy a fejét is béverte volna az ajtószárfába, már hogyha itt lenne ajtószárfa, ugye, de hát nincs. Az esküvőt húsvét után tartották Pécsváradon. Béla kezének vezetését a szerzetesektől Ilona vette át. Így nem csak szeme, látása is lett a jövendő királynak, és később az uralkodásban is társa Ilona lett. Belos pedig arra esküdött fel, hogy személyében harcos, meghosszabbított karja lesz a királynak. Béla mindazonáltal óvta ettől Belost. Az esküvőt követően Bélát 1138. április 28-án Székesfehérváron koronázták meg. A szép, romantikusnak indult történet azonban nem sokkal a trónra lépés után drámai fordulatot vett. Közsírrét éltetik, a király Aradra országgyűlést hív össze, melyre elvárja a fő és nemes urakat. Zárják be a kapukat! Kapukat bezárni! Kapukat bezárni! Kapukat bezárni! Az aradi országgyűlésen megjelent főurakat, nos hát ezeket most önök fogják képviselni. Bármi közük, akiknek bármi közük is volt Béla megvakíttatásához, Ilona és Belos szervezésében bézárták, majd mindegy szálig lemészárolták. 68 fő és nemes úr vére áztatta a padló. Mindazon nemesek, akik éppen már halottak, legyek szívesek lefeküdni, mert meg kell számoljam, hogy megvannak-e már még. Nem tudom, Belos úr, mit lát onnan? Megvannak már a halottak? Na kérem szépen, Béla, ez csak tehetetlen
hihetetlen fájdalommal szemlélte, és csak követni tudta az eseményeket. Hallotta a halálhörgéseket, és a gyermekkora óta rettegett pengeszisszenéseket érezte, és a kiömlő vér szagát is. Nem! Miért? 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 Hát érted? A királyé! Az igazságé! Az igazakért! Vesszen minden áruló! Béla király ezután ismét visszazuhant a sötétsége legmélyebb bugyraiba. Vakabbak ezek mind nálamnál, mondogatta, és már csak zavarodottan fel-alá sétált. Szörnyű kínjainak Írjász eztán Borban kereste. Később 4 fia született, köztük második Géza, második László, 4. István későbbi magyar királyok, és egy kislány Zsófia, akit később a császár fia jegyzett el. Második Vak Béla királyunkat Székesfehérváron temették el 1141-ben. Na mélyen tisztelt hölgyeim és uraim, ez volt tehát rövid történetje a tragikus sorsú Vak Béla királyunknak itt a középtőri piactéren, és itt az alkalmi színpadunkon.